Az abortusz törvény enyhítéséről vitázott az argentin szenátus. Az enyhítést a törvényhozás alsóháza szűk többség elfogadta el júniusban, ahhoz azonban, hogy a jogszabály életbe lépjen, még a felsőháznak is jóvá kell hagynia. Argentinában jelenleg csak akkor engedélyezett a terhesség megszakítása, ha a terhesség veszélyezteti az anya életét, vagy nemi erőszak következménye. Az enyhítés lehetővé tenni az abortuszt a terhesség első 14 hetében, azonban a 13 és 16 év közötti lányok esetében szülői engedélyhez kötnék a beavatkozást. A támogatók azzal érvelnek, hogy az abortusz legalizálása sok nő életét menthetné meg. Az ellenzők, például a vallási szervezetek szerint az új tervezet törvénysértő, mert nem biztosítja az élethez való jogot a fogantatás pillanatától.